Ezt a kivéletesen. Tegnap este hol akkor Ja, kaparta Angéla mondta, hogy mi ez a hang. Mondom most a Matilda ki ilyen hangot, hogy levegő. Azokon az alkalmakon is, Amikor van kinéznie. Ápoltlába, süldén. Keresse az alábbi ügyetlen. Anyák napjára. Hogy állnak Most péntekül a Lidl-ben a tulipán csomag. Hogy jár segít? 199 forint. Hogy mozog a segít, figyelj? A rózsacsokor szintén Milyen csak elfáradt? 199 Elfáradt, ja. Lidl. Minden héten valami új. Mitől válik különlegességes csak is tőlünk. Megálltottam? Nem. Mit hozunk ki belőle magunknak és másoknak? És a vágytól, hogy tartalmas életet éljünk. Beszélnek a faszát! Mi a világban, mert mindent töltesz? Látod ilyen? Ez nem áll. Itt nem is az övéletnek, igaz? És megveszem? Szegény, látod, hogy kinevetik? Imádom ezeket az árok. Lehet látni? Milyen vagy? Borzalmas. Azt meg akkor a fasza van. A húszal felvágott kilóra. Most csak 999 Hát ezért izért a segdukka, mert hogy a fasza tudod. Ennek is örülnek. Jaj, hogy érintgetés a játékát. Jaj. Bazd meg. Szép a király. Most még a kezét is? Ez ilyenre, Matyi. Az Osamban kedvező áron vásárolhat minőségi termékeket. Micsoda? Szakértői összehasonlítás készült 200 Nézzek, hogy áll így, és itt fog állni egy 5 percet. kosára felvétel szóban 200 Igen. Ja. Ja. Ja, mivel Hát így elfáradás. Ő is. Egyedül dolgoztam. Mert akkor még nem volt ennyi látogatás. Ma piacvezetők vagyunk. Profi Jó, de hirdetésünket undorító használunk, vagy. mert rengetegen Hele, vannak, Matyi. akik nálunk keresgélnek, adnak. Tocsolom a szívünnel. Szegény kutyát Mert mi az kinevetítek. aprós pont. Emeljen föl. Szegény Maci. Miért bántod? Hát hagyjad azt a kutyát. Így látod milyenek? Látod? Új a célunkat. Hát. Együtt keresgélni, megtalálni, adni. Egyem a kis szemét. Fú, ezt figyelj, öcsi. Jelzi nyalogatja ez a lábát. Hát, persze. Fú, bazd meg. Keményen néz ki. Ja, főtöki meg YouTube-ra. Persze. Ránk számíthat. Üdvözöljük az Unicef. Tiszta ér. Szarondaj meg. Oj. Szegény, nagyon hogy néz ki. Hát az. Pataki Attila fényli, lesz szívás. Az Eda frontembere Fölemeljen? Elhányom oda meg. A helyes azt mondja, úgy világ. Én nem kamerázom tovább akkor. Na, kamerázd le. Mi mit szeretne? Tartom. Pataki Attila bölcsességei hétfőn Nézd, látod? Én nem nézem túl. A műsor támogatója a Valamennyire lehet. Fú, bazd meg. Nézi azt, amikor születik.